és ellátogattak-e a Földre. Ezt az elképzelést a tudományos társadalomban igen kevesen támogatják. Bruce Maccabee az egyikük, akinek meggyőződése, hogy meglátogattak minket. A dolgok akkor derülnek ki, ha az ember maga jár utánuk, ha maga beszél a szemtanúkkal. Dr. Maccabee fizikus az Egyesült Államok haditengerészetének Virginiai központjában. Arra az eredményre jutottam, hogy az UFO-k tényleg itt vannak. A szemtanúk nem bizonyultak részegeseknek vagy mentálisan sérülteknek. A 60-as évek óta kutat UFO-k után, állításai pedig nem csupán tanúvallomásokra támaszkodnak. A legszilárdabb bizonyítéka egy fotósorozat, amely egy oregoni kisváros mellett készült. Fényképes bizonyítékok. A fotók hitelessége azóta vitatott, mióta Paul és Evelyn Trent McMinnville-i otthonuk közelében elkészítették őket 1950. május 14-én. Dr. Maccabee véleménye szerint sosem készült hitelesebb bizonyíték. A tárgyról fényesség tükröződik. Az alsó része a körülvevő égbolt miatt sötétebbnek tűnik. A fényerősséget összehasonlítjuk itt a tartály alattival, ami elég sötét. A fényerősség analizálásával meg lehet állapítani, melyek a fotón a kicsi és közeli tárgyak, mint például egy dróton lógó keréktárcsa, vagy a távoliak, mint egy légijármű. A McMinnville-i fotók valósnak bizonyultak. Az analízis alapján tényleg láttak egy idegen repülő objektumot határozott formával és lefotózták. Számomra a legegyszerűbb magyarázat, hogy földön kívülieket, vagy egyéb nem földről származó tárgyat láttak arra repülni. Ha az idegen légierő tényleg a föld körül kószál, talán a képviselői meg akarják vizsgálni a bolygó lakóit. Akik azt állítják, hogy elrabolták őket, meggyőződésük, hogy földön kívüliek tették. Van, akit többször is elkaptak, az élmény pedig mindig sokkoló volt. Nem féltem. Patsy Chambers úgy gondolja, az idegenek barátságosak. Szemtanúk. Mindig zöld villódzást láttam a bútorokon és az ajtón. Aztán megláttam az ajtóban egy magas, sötét árnyékot, valakinek a sziluettjét, amint ott állt. Megkérdezte, hogy velem jönnél, Patsy? Mindig igennel feleltem. Patsy azt állítja, többször is elvitték. Semmi emlékem sincs arról, hogyan hagytam el a szobát, hogyan másztam ki az ágyból, és végül hogy mentem oda. Mindannyian látunk és tapasztalunk bizonyos dolgokat. Patsy egy elraboltak által alapított társaság tagja. A csoportban nem mindenkinek vannak pozitív élményei. Egy lény állt előttem. Rendkívül széles hátuk és válluk volt. Gyíkféle, széles vállakkal. A fejük gömbölyű volt, vékony, hosszú nyakkal. Nagy fej, nagy szemek. Pikkelyes bőre volt. Nagyon féltem, mert rendkívül ijesztő volt. A történetek hihetetlenek. Még a szkeptikusok is elfogadják azonban, hogy az emberek, akik azt állítják, elrabolták őket, teljesen normális, átlagos emberek, akik úgy gondolják, abnormális eseményekben volt részük. Az Egyesült Államokban jelentős számú ember állítja, hogy földön kívüliek rabolták el. Míg a tudományos társadalom szkeptikusan viszonyul az állításokhoz, a tanúk és rengeteg UFO kutató úgy hiszi, hogy a történteknek szilárd bizonyíték alapja van. Átlagembereknek voltak természetfeletti élményei. Ez egy globális jelenség. Mindenhol jelen van ugyanaz a történet. David Jacobsnak, a Temple Egyetem történelem professzorának a teljesen különböző, egymástól független tanúktól származó történetek azonossága igazolja az állításokat. Jacobs professzor egy ideig tanulmányozta az elrablás jelenséget. Félelmetes mennyiségű embert raboltak el. Rendkívül sokat. Saját statisztikáink szerint legalább az amerikai lakosság 2%-át. Ha az Egyesült Államokban több mint 500 000 embert elraboltak, ahogy Jacobs professzor állítja, akkor élményeik hasonlóak lehettek. Ha ez igaz, akkor komoly okot szolgáltat, hogy hitelt adjunk az állításoknak.
A tapasztalat. Sok ember, aki földön kívüliekkel való találkozásról számolt be, meglepően hasonló leírást adott. Nagy, fekete mandula formájú szemekről beszéltek, keskeny árról és hosszú, vékony ujjakról. Alig 1 méter magasságúaknak állították be őket, és szürke bőrűeknek, innen a becenév. Szürkék. Egy terembe kerültem, ahol volt egy kis szürke. Az arcát sosem láttam. A nevemet hallottam nagyon gyengéden, aztán elvittek. Éreztem a hosszú ujjakat a kezemen. Éreztem, hogy a kezem körül matat, de nem láttam a kezét. A legjobb vizsgálati alany egy olyan személy lehet, akit kimozdítanak normál környezetéből. Az idegenek sokszor orvosi vizsgálatnak vetették alá őket. Az elraboltak tapasztalatai hasonlóak. Egy orvosi terembe kerültem, ahol megvizsgáltak. Egy objektum fedélzetére kerültek, és ruhátlanul egy asztalra fektették őket. Különböző szerkezeteket helyeztek rám. Lekerültek az asztalról, és egy másik szobába vitték őket. Sokan egy orvosi terembe kerültek, ahol a földön kívüli utódok folyadéktartályokban lebegtek. A gyermekek részben emberszerűek voltak, kevés hajjal, nagy mandula szemekkel. Hazakerültek, és másodpercekkel később elfelejtették, hogy mi történt velük. De arra emlékeztek, hogy valami történt. Szintén gyakori, hogy emlékük az elrablásról nagyon hiányos. Néhányan hipnózis alatt képesek felidézni az idegen űrhajón történt események egy részét. Visszanyert emlékezet. Barbara Lamb több mint 2000 hipnózisos kezelést hajtott végre. 500-at állítólagos UFO elraboltakon. Az emberek, akik hozzám jönnek, rendkívül erősen hiszik, hogy valami szokatlan dolog történt velük. Úgy gondoltam, hogy valami vallási dolog történt velem. A tudatalatténk rögzít mindent, ami velünk történik, azokat is, amikre tudatosan nem emlékszünk. Emlékfoszlányokkal jönnek hozzám, beszélgetünk róluk, aztán úgy döntenek, hogy a kezelés segítségével több részletet tudnak meg a velük történtekről. Úgy tűnik, minden alkalommal, amikor az űrhajóra megyek, az idegen nyomot hagy. Néha emlékszem rá, néha nem. Mikor nem, Barbarához fordulok, és a kezeléssel felszínre törnek az emlékek. A kezelés alatt a relaxáció egy mély szintjére megyünk, és felszabadítjuk a tudatalattiban tárolt emlékeket. Egy zöld arcot látok, olyan, mint egy bogáré. Fekszem, és nincsenek rajtam a ruháim. Olyan, mintha egy ajtót nyitnánk a lezárt emlékekhez, amik teljesen hozzáférhetetlenek voltak. Próbáltam korábban emlékezni, de a zöld fény után nagy üresség volt. Ha például elvittek magukkal a saját bolygójukra, és ott sétáltam, még arra sem emlékeznék, milyen volt. Az elmúlt 12 évben semmi másra nem emlékszem, csak egy zöld térre. Barbara átsegített ezen az akadályon, és elkezdtem látni az emlékeimet, legalábbis egy részüket. Valószínűleg több is van még, de egyelőre nem emlékszem többre. Látni kell, hogy elhiggyük. Tudom, hogy nagyon hihetetlenül hangzik, sok dolog pedig teljesen elfogadhatatlan. De csak annyit mondhatok, hogy ott voltam, láttam. Ha más ott lett volna, más is látta volna. Megértem, hogy az emberek nem hiszik el, mert nagyon idétlenül hangzik. Tudom. Merüljünk mély relaxációba. Vajon nem létező emlékek létrejöhetnek a hipnózis alatt? A kezelés közben vigyáznunk kell, hogy helyes úton tartsuk az emlékeket.
Ezért nagyon fontos, hogy nagyon óvatosan és lassan kell előrelépni az eljárás során. Láttam őt korábban a hajón. Nincs arra bizonyíték, hogy a hipnózis felszínre hozhat emlékeket. Valójában fennáll az a veszély, hogy nem csak nem emlékszünk jobban az emlékekre a hipnózis után, hanem ehelyett olyan események emlékei plántálódhatnak, amik meg sem történtek. Ha élénken elképzelünk valamit, később hajlamosak leszünk elbizonytalanodni, hogy az emlék a fantázia vagy a valóság terméke volt-e. Az elrablásos történetek védelmezői azt állítják, hogy a pszichológusoknak már az értékelés megkezdése előtt előítéleteik vannak. Szívesen vetik fel, hogy a leírások hibás emlékeken alapulnak. A kritikusok álláspontja az, hogy ezek az események nem léteznek anélkül, hogy bármit tudnának a témáról. Dr. Clancy szerint az emberek, akik elrablásukról mesélnek, menedéket keresnek az élményben. Hiedelmeink magyarázattal szolgálnak nekünk, titokzatosságot hoznak az életünkbe. Vannak emberek, akik valamiféle értelmet keresnek, magyarázatot különféle dolgokra, és az emberrablások tökéletesek a számukra. Bár számuk jelentős, az elrabláspártiaknak még mindig nem sikerült meggyőzni a tudományt, hogy érveiket komolyan vegyék. A tudósok még mindig fizikai bizonyítékra várnak. Fizikai bizonyítékok. Dr. Roger Lehr, egy kaliforniai sebész kézzelfogható bizonyítékkal szolgál. Úgy tűnik, nem minden elrabolt személy tér vissza csupán emlékekkel. Lábsebész vagyok, aki számtalanszor távolított el tárgyakat emberi testből, és ezek között a tárgyak között valószínűleg földön kívüli eredetűek is voltak. Itt van, tegyük egy darab gézre. Begyulladt, olyan, mintha kifiszamodott volna. Azt hiszem, némelyik tárgy fejlett nanotechnológiából származhat. Ha ezekről a tárgyakról kiderül, hogy földön kívüli eredetűek, a tudóstársaság kénytelen lesz elismerni a tanúk állításait. A tudomány már régóta követel az UFO hívőktől bizonyítékokat. Dr. Lehr azt állítja, megtalálta. Ez a kis darab tárgy az, ami kijött a kezéből. Elég jól látszik. Úgy gondoljuk, hogy kézzelfogható bizonyítékunk van az elrablás jelenség létezésére. A tárgyat, amely Dr. Lehr állítása szerint az elrablások bizonyítéka, a világ egyik legfejlettebb laboratóriumában fogják vizsgálni. A tudományos társadalom elismeri, hogy amennyiben földi eredetű, az nem jelenti azt, hogy az idegenek nincsenek itt. De biztosak abban, hogy vizsgálat után bármilyen állítólagos bizonyítékot megcáfolnak a létezésükre. Feltételezve, hogy a földi fizikai törvények vonatkoznak az egész kozmoszra, nehezen található magyarázat arra, hogy az idegenek hogyan tették meg a csillagközi utat. Kozmikus távolság. Sok tudós úgy gondolja, hogy az egyetlen út a Földön kívüli élet bizonyítására a galaxis átkutatása értelmes élet jelei után. Rádiójelek sugárzása a legjárhatóbb út. Ezen a területen a SETI, a Földön kívüli intelligenciát kutató intézet halad az élen. Dr. Seth Shostak az egyik legrégebbi csillagászuk. Egy dolog, hogy vannak-e a világűrben idegenek, és más dolog, hogy a Földön vannak-e. Sokan úgy gondolják, hogy igen, de én nem tartozom közéjük. A fénynek 100 000 évébe kerül, hogy átszelje a galaxisunkat. A legközelebbi szomszédaink tehát biztosan nem ugranak be egy napra látogatóba. A fizika szerint semmi akadálya a csillagutazásnak. De hatalmas, veszélyes sebességgel kell utazni, ami félelmetes mennyiségű energiát emészt fel. Már ha az ember a következő csillagra kevesebb, mint 100 év alatt akar eljutni. Ha pedig az ember túl lassan halad, ami még mindig rakétasebesség, akkor úgy 100 000 évet vesz igénybe. Próbálunk értelmes életet találni, de persze nem úgy, hogy oda megyünk, vagy várunk rájuk, hanem jelet küldünk. Hatalmas rádióteleszkópjaival a SETI elektronikus jeleket vár földön kívüli civilizációktól. Ha az ember az égre fülel, egy csomó mindent hall, kozmikus zaj, mindenféle egyéb zajok,
Jól látható ez a vonal itt. Ez egy jel. Ez az, amit keresünk. Egy ilyen vonal a monitoron elmondhatja nekünk, hogy E.T. ott van valahol. Ez egy mesterséges jel, valószínűleg E.T. jele nem lesz ilyen nyilvánvaló. Miből gondolja dr. Shostak, hogy az idegenek ide jönnek? Nem hiszem, hogy ez történik. Ha ez történne, nem lenne semmi okunk kételkedni. Az esemény minden kétséget kizáró lenne. Az elraboltaknak nincsenek kétségeik arról, hogy itt vannak és kapcsolatba léptek velünk. Lehetnek ezek az élmények egyszerűen álmok? Álmok a földön kívüliekről. A legtöbb tudós így gondolja, ezek az élmények este az ágyban kezdődnek. Nem tudtam elaludni, és hirtelen ezt éreztem. Csak forgolódtam össze-vissza. Felkeltem, aztán újra visszafeküdtem. Mielőtt elaludtam, nagy fényesség lett, és az ablakon át bejött a szobába. A kutatók szerint ezek az élmények nagyon gyakori, de kevéssé ismert alvászavarból származnak. Láttunk néhány embert, akik földön kívüliekről beszéltek, miközben egyértelműen bizonyított, hogy idült alvászavarban szenvedtek. Amikor álmodunk, testünk megmerevedik. Álombénulás akkor történik, mikor az ember felébred, mielőtt álma véget ér. Nem tudnak mozdulni, és az álmuk folytatódik. A dolgok, amiket látnak, és álmaik eseményei annyira valóságosak, mint bármilyen nappali tevékenység, például az autóvezetés. A tudatosság befurakszik a REM alvásfázisba. A személy tudatában van környezetének és saját magának is. Ebből következően felismeri, hogy képtelen mozogni, ami önmagában véve nagyon ijesztő tud lenni. Az egyének nagy százalékának vizuális élményei is vannak, amit általában látogatásnak vélnek. Beszéljünk a színes látogatásokról. Christine álombénulásban szenved. Nő volt, egy fehér boszorkány. Egy öreg asszony hosszú fehér hajjal. Az ágyam mellett lebegett. Nehéz megérteniük, hogy ez egy alvászavar, mert teljesen valóságosnak tűnik. Thomas Utz számára az intenzív és valóságos találkozások a földön kívüliekkel csupán az álombénulás szimptomái. Valóságosnak tűnt. Aki látta, az tudja, hogy valóságos. Semmi nem történt velem, ami ennyire valóságos lett volna. Meg kell értenünk, hogy ezek vizuális élmények. Tudatában vannak önmaguknak, mozgásképtelenek és látnak valamit. A tudósok az álombénulás különféle esetei után kutatva több száz évvel ezelőtti UFO találkozásokról szóló legendákat találtak. Folklór. Dr. David Hafford viselkedéskutató szerint a legtöbb kultúrában fellelhetők az éjszakai látogatókról szóló történetek. Az ilyen látogatókat a navahók szellemnek, a dél-ázsiaiak dzsinnek, az európaiak pedig lidércnek hívják. Különböző kultúrákban ugyanazok a történetek keringenek, azok között az emberek között is, akikkel soha nem történt semmi. Tehát Dél-Kelet-Európában, amikor az emberek vámpírokról beszélnek, ez a magyarázat. Amikor boszorkányokról és boszorkányságról ugyanez. Ezt én több mint furcsának találom, egyenesen elképesztő. Hihetetlen csészai invázió! Az elmúlt 50 évben E.T. fix állást kapott a szórakoztatóiparban. Mielőtt feltűnt volna a képernyőn, senki nem állította, hogy találkozott vele. Mikor az álombénulás közben megjelenik, gyakran a falon keresztül jön. Az emberek azt hiszik, hogy szellem volt. Megérkeztem Mr. Spockkal, és orvosságot igénylünk dr. Donald Coytól, a kolónia kormányzójától.
Ha látták az űrszekerekben, amikor Scotty átsugároz valakit, akkor már meg is van a modelljük hozzá. A tudósok állítják, hogy az elrablásról szóló emlékek a tudományos fantasztikus regényeken és filmeken alapulnak. Fizikai bizonyítékokat várnak az UFO jelenlét és az elrablások megtörténtére. A tanúk szerint ez létezik. Vajon bizonyítékuk megállja a helyét a világ legfejlettebb laboratóriumának vizsgálatán? Eddig nem létezik megingathatatlan bizonyítéka a földön kívüliek látogatásainak. Több ezren állítják, hogy elrabolták őket. Az emberi memória notóriusan megbízhatatlan. Csalóka emlékezet. Néhány állítólagos elrabolt azt mondja, hogy emlékei tárolódtak a tudatalattiában, amiknek később utána járt. Dr. Susan Clancy pszichológus szerint a memória nem így működik. 30 év laboratóriumi kutatás bizonyítja, hogy a memória tévedhet. Hajlamos rongálódásra és torzulásra. Hibás emlékek könnyen kreálhatók, még akár fontos eseményekhez kapcsolódóan is. Mutatok néhány képet, amik egy autóbalesethez kapcsolódnak. A Harvard Egyetemen néhány kísérletben dr. Clancy bemutatja, milyen könnyű, hibás emlékeket plántálni. A feladatban autóbaleset képei szerepelnek. Az egyik fotón egy közlekedési tábla látható. Az alanyt megkérdezik, hogy mit látott. Volt egy másik autó a vörös Datsun mögött, amikor az a kereszteződés stop táblájánál állt? Valójában nincs stop tábla. Dr. Clancy hibás emléket akar kelteni. A legtöbb alany jól válaszol, egyet kivéve. Azt hiszem, stop táblát láttam. Igen, azt hiszem. Jól van, köszönöm. A tanulmányok megmutatják, hogy az implantált hibás emlékről az emberek azt hiszik, hogy tény. Éreztem, hogy ott volt középen. A szkeptikusok azt mondják, hogy a hipnózis tökéletes útja a hibás emlékek plántálásának, még akkor is, ha az alany és a hipnotizőr is objektív akar maradni. Érez bármilyen mozgást? Igen, az autók haladnak az úton. Elérkeznek abba az állapotba, ahol könnyedén el tudják képzelni, hogy mi történt, vagy történhetett, és eltévednek a képzelet és a valós történések határán. Láttam valamit átjönni a csukott hátsó ajtón. Az UFO hívők azt mondják, hogy a tudomány fél évszázados bizonyítékokkal dacol a földön kívüliek látogatásait és az idegenek emberrablási, valamint emberi alanyokon végzett vizsgálatait illetően. A szkeptikusok szerint nevetséges az elképzelés, hogy UFO-k léteznek, és a nagyszemű teremtményeknek titkos terveik vannak. Szerintük ez az élénk képzelet az alvászavarok és a szórakoztatóipar terméke. Megértem, hogy az emberek szkeptikusak ez ügyben. Én is az voltam egészen addig, amíg el nem kezdtem az áldozatokkal dolgozni, és rá nem jöttem, hogy ez az igazság. Barbara Lamb a történeteket meggyőzőnek tartja, de a szemtanúk elbeszélése tényleg bizonyíték? Még mindig anekdotaszerű bizonyítékaink vannak. De ezek épp úgy bizonyítékok. Az elbeszéléses bizonyíték nem tudományos értékű. A tudósok olyan bizonyítékot akarnak, ami látható, kézzelfogható vagy szagolható. A magas pedig beszélt. Az egyéni tapasztalatok bármilyen erősen is érezték, mikor történt, nem számítanak tudományos szemszögből. Az elrablás pártiak szerint ez a hozzáállás a tudományos képzelőerő szegényességét bizonyítja. Ha a tudósokat érdekelné ez az ügy, talán rájönnének, hogyan tudnánk hasznosítani a szóbeli bizonyítékokat más bizonyítékok megszerzésére. De nem érdekli őket. Tudományos szemszögből, ha bárki felmutatna bármi kézzelfogható adatot a földön kívüliek létezéséről, az rendkívüli volna. Az volna a legérdekesebb dolog a világon. Egyszerűen imádnánk.
A baj az, hogy nincs bizonyíték. Így addig nem vehetjük komolyan a dolgot, amíg valami azt nem mondja, hogy tényleg léteznek. Lehet ennél nyomósabb ok a tudományos kutatás megkezdésére? A legegyszerűbb magyarázat. Van egy szilárd filozófiai tétel, melynek gyökerei a 14. században nyúlnak vissza. Azt mondja, hogy van egy problémád. Keresd a legegyszerűbb választ, mert valószínűleg az a megoldás. Míg dr. Szostek szerint a legegyszerűbb magyarázat, hogy az emberek képzelődnek, Jacobs professzor azt mondja, hogy a legegyszerűbb megoldás az, ha elfogadjuk őket. Dr. Thomas Wood véleménye pedig az, hogy azok az emberek, akik azt állítják, találkoztak földön kívüliekkel, illetve azok elrabolták őket, érzékcsalódás áldozatai. Van, hogy az ember azt hiszi magáról, hogy ébren volt, miközben a rákapcsolt EEG egyértelműen kimutatta, hogy alszik. Az elrabláspártiak azonban azt állítják, hogy dr. Wood következtetése hibás. Teljesen biztos vagyok abban, hogy ébren voltam, mivel az esemény nappal következett be. Ez volt az első alkalom, hogy ilyesmi történt velem házon kívül. Az álombénulással ez a probléma. Azt feltételezi, hogy egy személy elrablásakor voltaképpen az égvilágon semmi nem történik. Ez egyszerűen nem igaz. Lehet-e egy órákig tartó elrablás élménye csupán álom? Dr. Wood szerint ez nem kérdéses. Az idő túlbecsülés mértéke 20-30 perctől néhány órára is tehető személyenként. Néhány különleges esetben ez a túlbecsülés 1 vagy 2 nap is volt. Ha a tudományos társadalom elveti az idegenlátogatások anekdotális bizonyítékait, mik lehetnek a fizikai bizonyítékok? Bizonyítható, hogy az idegenek a Földön jártak és itt hagyták a névjegykártyájukat? Kísérleti bizonyítékok. Közel 50 éve jelentkeznek szemtanúk UFO történetekkel. Több ezer fotó készült különös repülő objektumokról, a 60-as években pedig az emberek elkezdtek közeli találkozásokról beszélni. Az egyik megfogta a kezem. Ott ült mellettem, és átölelt a karjaival. Dr. Lair kész vizsgálat elé állítani fizikai bizonyítékát. Különleges tárgyat talált egy páciensében, akit állítólag elraboltak az UFO-k. Egy 6 mm-es egészhenger, amelyik 3 szegmensből áll. Ez az első teszt, amit valaha is a tárgyon végzünk, és csak annyit tudunk róla, hogy fém, biológiai szövetbe ágyazva. Ha a teszt bizonyítja, hogy az anyag ismeretlen, a tudósok talán elfogadják, hogy nem földi eredetű. Szerkezete pedig elárulhat valamit azoknak a technológiájáról, akik készítették. Elképzelhető, hogy a test fizikai változásait kutatják, és ennek segítségével követhetik annak genetikai fejlődését is. Látszik, ahogy mozog. Az első tárgy, amit egy elrabolt kezéből szedtünk ki. Tim Cullen colorádói lakos. Az első alkalom az volt, amikor implantáltak. Feleségével együtt van néhány elrablás élményük. Amikor az UFO-kkal találkoztunk, az éjszakai történések egyszerűen hihetetlenek voltak. Láttam egy gömböt és fényeket. Épp a kocsi előtt volt egy hatalmas gömb, ami rengeteg fénnyel világított. Aztán átment valami elektromos kábel alatt. Végül túl a hegyen. Nagyon féltem. Elment, és most itt vagyunk. Én pedig nagyon kíváncsi vagyok, hogy kiderüljön, mi volt az. 20 évvel a házaspár idegenekkel történt találkozása után egy röntgenvizsgálat idegen tárgyat mutatott ki Tim karjában. Szerinte ez orvosi információkat szolgáltatott róla az idegen űrhajónak.
Dr. Lair szerint ez azt sugallja, hogy a Földön kívülieknek terveik vannak az emberiséggel. Dr. Lair elhozta a tárgyat és egy másikat, amit egy kaliforniai nő lábfejéből vett ki a világ legfejlettebb laborjába, a Torontói Egyetem anyagvizsgáló laborjába. Ha bebizonyítja, hogy a tárgy földön kívüli anyagot vagy technológiát tartalmaz, az hatalmas tudományos felfedezés lesz. Dr. Doug Perovich osztályvezető végig kíséri a tesztet. Sok bizonyítékkal szolgálhat az anyag mechanikus és hővizsgálata. Ránézésre nehéz megmondani, hogy miféle anyag ez. Egészen tömör, mint a kerámiák, és különféle fémekből áll. Rengeteg eszközzel vizsgáljuk, hogy kitaláljuk, hogy mi ez. Első lépésben az anyag szerkezetét vizsgálják. Ha a földön kívüli technológia gyártotta, talán olyan elemeket tartalmazhat, amelyek a Földön nem találhatók meg. Dr. Lear, először ezzel a szerkezettel vizsgáljuk, egy elektronmikroszkóp szkennerrel. Ez információt ad az alkotó részekről, amik benne vannak. A szerkezet felépítése talán elárulja, hogy milyen célból helyezték el az emberben. Az első lépés azonban az anyag összetételének megállapítása. Úgy néz ki, hogy valami van azokban a mélyedésekben. Talán valamilyen biológiai szövet. Mert ez másképp viselkedik, mint a másik minta. Az elektronmikroszkóp félmilliószoros nagyításra képes. Ez hihetetlen. A felszínen jól látható az érdesség. Nagyításban nem olyan sima, bár szabad szemmel annak tűnik. Az első körben a tárgy nem tűnik szerkezetnek, semmi jele formának vagy tervezésnek, azonban még mindig keveset tudunk róla. Valami gömbölyű tárgy. Üregesnek tűnik. Még nem tudjuk, mi az. Dr. Lair érdekes mintát talált. Az elektronmikroszkópon keresztül érdekes szerkezetnek lehetünk tanulni. Még nem tudjuk, mi ez, de talán a további tesztek során rájövünk. A laboratórium a kérdés felderítésére kémiai vizsgálatoknak veti alá a tárgyat. Egy egész sor csúcs látszik rajta. Rettentő bonyolult. Egyszerűbb is lehetne. Majd legközelebb. Jól van. Tehát vas, alumínium, klór. Az anyagvizsgálat és a kémiai kutatás után dr. Perovich következtetésre jutott. Egyszerű, közepes acél, amit például szerszámokban lehet megtalálni. Egészen kemény. A földön kívüliek látogatásának megkérdőjelezhetetlen bizonyítéka utáni kutatásban egy Tim Cullen karjából kiszedett minta elbukott. Egy darab szerszámnak tűnik, amivel egy Tim-féle munkás minden nap találkozhat. Azonban van még egy tárgy, egy kaliforniai nő lábfejéből. Mennyiben különbözik az első tárgytól? Teljesen különbözőnek tűnik. Kíváncsi vagyok, hogy ugyanarra az eredményre jutunk-e. Én is. Nem, ez nem ugyanaz. A nőt, akiből dr. Lair kiszedte a tárgyat, állítólag többször elrabolták. Ez nyilvánvalóan kálciumfoszfát. Nagyon érdekes. Egy éles felület és sokkal érdesebb felszín. Ezek a határok itt szokatlanul élesek. Ez nagyon érdekes.
A színképelemzés talán kimutatja az idegen összetevőket. Hogyan tudjuk megállapítani, hogy melyik része idegen? Összehasonlítjuk a földi és az ismeretlen elemeket. Ezzel a teszttel megtudjuk, hogy mik a teljesen normális összetevők, és hogy van-e egyáltalán idegen eleme. Érdekes lesz. Úgy tűnik, hogy van egy középső réteg, beágyazódva a két külső köré. A második tárgy egy nagyon tiszta szerkezet. Roger, ez a tárgy nagyon érdekes. Kíváncsi vagyok erre az éles felületre. Egy kicsivel több időre van szükségem, hogy összegyűjtsem az adatokat, és pontosabb választ tudjak adni ennek a fémes tárgynak az eredetére. Nincs burkolata. Bár acél meglehetősen ritka fajta. Valami, amit úgy készítettek. De vajon egy másik bolygón? Dr. Lair idegen tárgyat távolított el egy amerikai nő lábfejéből, amit aztán a Torontói Egyetem laborjában teszteknek vetettek alá. Doug Perovich professzor egyetért abban, hogy szokatlan, de vajon alátámasztja dr. Lair feltételezését, miszerint földön kívüli eredetű? Az első eredmények után kíváncsi voltam, hogy vajon csak egy letört rész-e, mint például egy szögdarabja. A mikroszerkezetét nézve azonban nem egy átlagos felépítésű fém. Állítsunk a fényerőn és a kontraszton. Úgy néz ki, mint egy kráter egy bolygó felszínén. Ezt nézve annyit mondhatok, hogy a fém szerkezete viszonylag gyorsan szilárdult meg. Néhány mikroszerkezeti elem elmondja a fém hőtörténetét. Ami érdekes a mikroszerkezetében, hogy fűrészes szerkezetű, amit a meteoritokban szintén lehet látni. Hogy van-e kapcsolat közöttük, azt még nem tudom. Kémiai analízisre van szükség a szén összetétel megállapításához. Van rá mód, hogy megállapítsuk, ember készítette-e, és milyen hőmérsékleten formálták? Igen, a mikroszerkezetből visszakövetkeztethetjük a hőtörténetét, és hogy hogyan készült. A legtöbb földi acélt lassan hűtik a gyártás során. Ez nem így készült. Ez a fűrészes szerkezet a gyors hűtés eredménye. Ami érdekes a mikroszerkezetében, hogy fűrészes szerkezetű, amit a meteoritokban szintén lehet látni. Hogy van-e kapcsolat köztük, azt még nem tudom. Ahogy az információk gyűlnek, dr. Lair egyre csalódottabb. A második tárgy szerkezete a 3 réteges felépítéssel kísértetiesen hasonlít néhány különleges acélból készült késére. Különböző erősségű fémek rétegzése a damaszkuszi acél jellemzője. Hogy egy recés késdarab hogyan került valakinek a lábfejébe, az már más kérdés. A földön kívüli implantáció nem a legegyszerűbb és nem is a legvalószínűbb válasz. A legjobb tudósok különböző véleményen vannak. Ha egy tudományos vizsgálat azt mutatja, hogy nincs rendellenesség, az nem azt jelenti, hogy 100%-osan nem is létezik rendellenesség, csak azért, mert valaki valami más talált.
A tudománytól függetlenül néhány ember továbbra is azt hiszi, hogy a Földön kívüliek itt járnak, és céljuk van. Ez a történés valami katasztrofálisat vetít elő, néhány ember pedig különféle módon segítheti ezt. A szkeptikusok szerint azonban, amit a Földön kívüliek céljai jelentenek, az csak saját félelmünket és reményeinket tükrözi. Az 50-es években emberforma robotokként ábrázolták őket. A 60-as években skandináv típusú nyúlánk és világos, hosszú hajú lényeknek. A 70-es évekre megkopaszodtak, alacsonyabbak, szürkébbek, zöldebbek, nagyszeműek és könycsepp fejűek lettek. Az elképzelés alkalmazkodik a társadalom elvárásaihoz. Vannak, akik szerint úgy néznek ki, mint mi, mert emberi spermát használnak hibridjeikhez, akik majd beilleszkednek társadalmunkba. Ha ez a helyzet, akkor a kérdés az, hogy miért csinálják ezt. Ezt a kérdést meg kell válaszolni. Bár tudnám a választ, de nem tudom. Léteznek emberek, rendkívül képzettek, nagyon intelligensek, kiváló megoldásokkal szolgálnak a földi problémákra. Közöttünk járnak, hogy segítsenek. A döntőnek hitt bizonyítékok képtelenek bebizonyítani a Földön kívüliek jelenlétét, de ha a jövőben mégis meglátogatnak minket, reméljük barátságosak lesznek. És ellátogattak-e a Földre? Ezt az elképzelést a tudományos társadalomban igen kevesen támogatják. Bruce Maccabee az egyikük, akinek meggyőződése, hogy meglátogattak minket. A dolgok akkor derülnek ki, ha az ember maga jár utánuk, ha maga beszél a szemtanúkkal. Dr. Maccabee fizikus az Egyesült Államok haditengerészetének Virginiai központjában. Arra az eredményre jutottam, hogy az UFO-k tényleg itt vannak. A szemtanúk nem bizonyultak részegeseknek vagy mentálisan sérülteknek. A 60-as évek óta kutat UFO-k után, állításai pedig nem csupán tanúvallomásokra támaszkodnak. A legszilárdabb bizonyítéka egy fotósorozat, amely egy oregoni kisváros mellett készült. Fényképes bizonyítékok. A fotók hitelessége azóta vitatott, mióta Paul és Evelyn Trent McMinnville-i otthonuk közelében elkészítették őket 1950. május 14-én. Dr. Maccabee véleménye szerint sosem készült hitelesebb bizonyíték. A tárgyról fényesség tükröződik. Az alsó része a körülvevő égbolt miatt sötétebbnek tűnik. A fényerősséget összehasonlítjuk itt a tartály alattival, ami elég sötét. A fényerősség analizálásával meg lehet állapítani, melyek a fotónak kicsi és közeli tárgyak, mint például egy dróton lógó keréktárcsa, vagy a távoliak, mint egy légijármű. A McMinnville-i fotók valósnak bizonyultak. Az analízis alapján tényleg láttak egy idegen repülő objektumot határozott formával és lefotózták. Számomra a legegyszerűbb magyarázat, hogy földön kívülieket, vagy egyéb nem földről származó tárgyat láttak arra repülni. Ha az idegen légierő tényleg a föld körül kószál, talán a képviselői meg akarják vizsgálni a bolygó lakóit. Akik azt állítják, hogy elrabolták őket, meggyőződésük, hogy földön kívüliek tették. Van, akit többször is elkaptak, az élmény pedig mindig sokkoló volt. Nem féltem. Patsy Chambers úgy gondolja, az idegenek barátságosak. Szemtanúk. Mindig zöld villódzást láttam a bútorokon és az ajtón. Aztán megláttam az ajtóban egy magas, sötét árnyékot, valakinek a sziluettjét, amint ott állt. Megkérdezte, hogy velem jönnél, Patsy? Mindig igennel feleltem. Patsy azt állítja, többször is elvitték.
Semmi emlékem sincs arról, hogyan hagytam el a szobát, hogyan másztam ki az ágyból, és végül hogy mentem oda. Mindannyian látunk és tapasztalunk bizonyos dolgokat. Peci egy elraboltak által alapított társaság tagja. A csoportban nem mindenkinek vannak pozitív élményei. Egy lény állt előttem. Rendkívül széles hátuk és válluk volt. Gyíkféle, széles vállakkal. A fejük gömbölyű volt, vékony, hosszú nyakkal. Nagy fej, nagy szemek. Pikkelyes bőre volt. Nagyon féltem, mert rendkívül ijesztő volt. A történetek hihetetlenek. Még a szkeptikusok is elfogadják azonban, hogy az emberek, akik azt állítják, elrabolták őket, teljesen normális, átlagos emberek, akik úgy gondolják, abnormális eseményekben volt részük. Az Egyesült Államokban jelentős számú ember állítja, hogy földön kívüliek rabolták el. Míg a tudományos társadalom szkeptikusan viszonyul az állításokhoz, a tanúk és rengeteg UFO kutató úgy hiszi, hogy a történteknek szilárd bizonyíték alapja van. Átlag embereknek voltak természetfeletti élményei. Ez egy globális jelenség. Mindenhol jelen van ugyanaz a történet. David Jacobsnak, a Temple Egyetem történelem professzorának a teljesen különböző, egymástól független tanúktól származó történetek azonossága igazolja az állításokat. Jacobs professzor egy ideig tanulmányozta az elrablás jelenséget. Félelmetes mennyiségű embert raboltak el. Rendkívül sokat. Saját statisztikáink szerint legalább az amerikai lakosság 2%-át. Ha az Egyesült Államokban több mint 500 000 embert elraboltak, ahogy Jacobs professzor állítja, akkor élményeik hasonlóak lehettek. Ha ez igaz, akkor komoly okot szolgáltat, hogy hitelt adjunk az állításoknak. A tapasztalat. Sok ember, aki földön kívüliekkel való találkozásról számolt be, meglepően hasonló leírást adott. Nagy, fekete mandula formájú szemekről beszéltek, keskeny árról és hosszú, vékony ujjakról. Alig 1 méter magasságúaknak állították be őket, és szürke bőrűeknek, innen a becenév. Szürkék. Egy terembe kerültem, ahol volt egy kis szürke. Az arcát sosem láttam. A nevemet hallottam nagyon gyengéden, aztán elvittek. Éreztem a hosszú ujjakat a kezemen. Éreztem, hogy a kezem körül matat, de nem láttam a kezét. A legjobb vizsgálati alany egy olyan személy lehet, akit kimozdítanak normál környezetéből. Az idegenek sokszor orvosi vizsgálatnak vetették alá őket. Az elraboltak tapasztalatai hasonlóak. Egy orvosi terembe kerültem, ahol megvizsgáltak. Egy objektum fedélzetére kerültek, és ruhátlanul egy asztalra fektették őket. Különböző szerkezeteket helyeztek rám. Lekerültek az asztalról, és egy másik szobába vitték őket. Sokan egy orvosi terembe kerültek, ahol a földön kívüli utódok folyadéktartályokban lebegtek. A gyermekek részben emberszerűek voltak, kevés hajjal, nagy mandula szemekkel. Hazakerültek, és másodpercekkel később elfelejtették, hogy mi történt velük. De arra emlékeztek, hogy valami történt. Szintén gyakori, hogy emlékük 30 év laboratóriumi kutatás bizonyítja, hogy a memória tévedhet. Hajlamos rongálódásra és torzulásra. Hibás emlékek könnyen kreálhatók, még akár fontos eseményekhez kapcsolódóan is. Mutatok néhány képet, amik egy autóbalesethez kapcsolódnak. A Harvard Egyetemen néhány kísérletben dr. Clancy bemutatja, milyen könnyű, hibás emlékeket plántálni. A feladatban autóbaleset képei szerepelnek. Az egyik fotón egy közlekedési tábla látható. Az alanyt megkérdezik, hogy mit látott. Volt egy másik autó a vörös Datsun mögött, amikor az a kereszteződés stop táblájánál állt?
Valójában nincs stop tábla. Dr. Clancy hibás emléket akar kelteni. A legtöbb alany jól válaszol, egyet kivéve. Azt hiszem, stop táblát láttam. Igen, azt hiszem. Jól van, köszönöm. A tanulmányok megmutatják, hogy az implantált hibás emlékről az emberek azt hiszik, hogy tény. Éreztem, hogy ott volt középen. A szkeptikusok azt mondják, hogy a hipnózis tökéletes útja a hibás emlékek plántállásának, még akkor is, ha az alany és a hipnotizőr is objektív akar maradni. Érez bármilyen mozgást? Igen, az autók haladnak az úton. Elérkeznek abba az állapotba, ahol könnyedén el tudják képzelni, hogy mi történt, vagy történhetett, és eltévednek a képzelet és a valós történések határán. Láttam valamit átjönni a csukott hátsó ajtón. Az UFO hívők azt mondják, hogy a tudomány fél évszázados bizonyítékokkal dacol a földön kívüliek látogatásait és az idegenek emberrablási, valamint emberi alanyokon végzett vizsgálatait illetően. A szkeptikusok szerint nevetséges az elképzelés, hogy UFO-k léteznek, és a nagyszemű teremtményeknek titkos terveik vannak. Szerintük ez az élénk képzelet az alvászavarok és a szórakoztatóipar terméke. Megértem, hogy az emberek szkeptikusak ez ügyben. Én is az voltam egészen addig, amíg el nem kezdtem az áldozatokkal dolgozni, és rá nem jöttem, hogy ez az igazság. Barbara Lamb a történeteket meggyőzőnek tartja, de a szemtanúk elbeszélése tényleg bizonyíték? Még mindig anekdotaszerű bizonyítékaink vannak. De ezek épp úgy bizonyítékok. Az elbeszéléses bizonyíték nem tudományos értékű. A tudósok olyan bizonyítékot akarnak, ami látható, kézzelfogható vagy szagolható. A magas pedig beszélt. Az egyéni tapasztalatok bármilyen erősen is érezték, mikor történt, nem számítanak tudományos szemszögből. Az elrablás pártiak szerint ez a hozzáállás a tudományos képzelőerő szegényességét bizonyítja. Ha a tudósokat érdekelné ez az ügy, talán rájönnének, hogyan tudnánk hasznosítani a szóbeli bizonyítékokat más bizonyítékok megszerzésére. De nem érdekli őket. Tudományos szemszögből, ha bárki felmutatna bármi kézzelfogható adatot a földön kívüliek létezéséről, az rendkívüli volna. Az volna a legérdekesebb dolog a világon. Egyszerűen imádnánk. A baj az, hogy nincs bizonyíték, így addig nem vehetjük komolyan a dolgot, amíg valami azt nem mondja, hogy tényleg léteznek. Lehet ennél nyomósabb ok a tudományos kutatás megkezdésére? A legegyszerűbb magyarázat. Van egy szilárd filozófiai tétel, melynek gyökerei a 14. században nyúlnak vissza. Azt mondja, hogy van egy problémád. Keresd a legegyszerűbb választ, mert valószínűleg az a megoldás. Míg dr. Szostek szerint a legegyszerűbb magyarázat, hogy az emberek képzelődnek, Jacobs professzor azt mondja, hogy a legegyszerűbb megoldás az, ha elfogadjuk őket. Dr. Thomas Wood véleménye pedig az, hogy azok az emberek, akik azt állítják, találkoztak földön kívüliekkel, illetve azok elrabolták őket, érzékcsalódás áldozatai. Van, hogy az ember azt hiszi magáról, hogy ébren volt, miközben a rákapcsolt EEG egyértelműen kimutatta, hogy alszik. Az elrabláspártiak azonban azt állítják, hogy dr. Wood következtetése hibás. Teljesen biztos vagyok abban, hogy ébren voltam, mivel az esemény nappal következett be. Ez volt az első alkalom, hogy ilyesmi történt velem házon kívül. Az álombénulással ez a probléma. Azt feltételezi, hogy egy személy elrablásakor voltaképpen az égvilágon semmi nem történik. Ez egyszerűen nem igaz. Lehet-e egy órákig tartó elrablás élménye csupán álom? Dr. Wood szerint ez nem kérdéses. Az idő túlbecsülés mértéke 20-30 perctől néhány órára is tehető személyenként.
Néhány különleges esetben ez a túlbecsülés 1 vagy 2 nap is volt. Ha a tudományos társadalom elveti az idegenlátogatások anekdotális bizonyítékait, mik lehetnek a fizikai bizonyítékok? Bizonyítható, hogy az idegenek a Földön jártak és itt hagyták a névjegykártyájukat? Kísérleti bizonyítékok. Közel 50 éve jelentkeznek szemtanúk UFO történetekkel. Több ezer fotó készült különös repülő objektumokról, a 60-as években pedig az emberek elkezdtek közeli találkozásokról beszélni. Az egyik megfogta a kezem. Ott ült mellettem, és átölelt a karjaival. Dr. Lair kész vizsgálat elé állítani fizikai bizonyítékát. Különleges tárgyat talált egy páciensében, akit állítólag elraboltak az UFO-k. Egy 6 mm-es egészhenger, amelyik 3 szegmensből áll. Ez az első teszt, amit valaha is a tárgyon végzünk, és csak annyit tudunk róla, hogy fém, biológiai szövetbe ágyazva. Ha a teszt bizonyítja, hogy az anyag ismeretlen, a tudósok talán elfogadják, hogy nem földi eredetű. Szerkezete pedig elárulhat valamit azoknak a technológiájáról, akik készítették. Elképzelhető, hogy a test fizikai változásait kutatják, és ennek segítségével követhetik annak genetikai fejlődését is. Látszik, ahogy mozog. Az első tárgy, amit egy elrabolt kezéből szedtünk ki. Tim Cullen colorádói lakos. Az első alkalom az volt, amikor implantáltak. Feleségével együtt van néhány elrablás élményük. Amikor az UFO-kkal találkoztunk, az éjszakai történések egyszerűen hihetetlenek voltak. Láttam egy gömböt és fényeket. Épp a kocsi előtt volt egy hatalmas gömb, ami rengeteg fénnyel világított. Aztán átment valami elektromos kábel alatt. Végül túl a hegyen. Nagyon féltem. Elment, és most itt vagyunk. Én pedig nagyon kíváncsi vagyok, hogy kiderüljön, mi volt az. 20 évvel a házaspár idegenekkel történt találkozása után egy röntgenvizsgálat idegen tárgyat mutatott ki Tim karjában. Szerinte ez orvosi információkat szolgáltatott róla az idegen űrhajónak. Dr. Lair szerint ez azt sugallja, hogy a Földön kívülieknek terveik vannak az emberiséggel. Dr. Lair elhozta a tárgyat és egy másikat, amit egy kaliforniai nő lábfejéből vett ki a világ legfejlettebb laborjába, a Torontói Egyetem anyagvizsgáló laborjába. Ha bebizonyítja, hogy a tárgy földön kívüli anyagot vagy technológiát tartalmaz, az hatalmas tudományos felfedezés lesz. Dr. Doug Perovics osztályvezető végig kíséri a tesztet. Sok bizonyítékkal szolgálhat az anyag mechanikus és hővizsgálata. Ránézésre nehéz megmondani, hogy miféle anyag ez. Egészen tömör, mint a kerámiák, és különféle fémekből áll. Rengeteg eszközzel vizsgáljuk, hogy kitaláljuk, hogy mi ez. Első lépésben az anyag szerkezetét vizsgálják. Ha a Földön kívüli technológia gyártotta, talán olyan elemeket tartalmazhat, amelyek a Földön nem találhatók meg. Dr. Lear, először ezzel a szerkezettel vizsgáljuk, egy elektronmikroszkóp szkennerrel. Ez információt ad az alkotórészekről, amik benne vannak. A szerkezet felépítése talán elárulja, hogy milyen célból helyezték el az emberben. Az első lépés azonban az anyag összetételének megállapítása. Úgy néz ki, hogy valami van azokban a mélyedésekben.
Talán valamilyen biológiai szövet. Mert ez másképp viselkedik, mint a másik minta. Az elektronmikroszkóp félmilliószoros nagyításra képes. Ez hihetetlen. A felszínen jól látható az érdesség. Nagyításban nem olyan sima, bár szabad szemmel annak tűnik. Az első körben a tárgy nem tűnik szerkezetnek, semmi jele formának vagy tervezésnek, azonban még mindig keveset tudunk róla. Valami gömbölyű tárgy. Üregesnek tűnik. Még nem tudjuk, mi az. Dr. Lair érdekes mintát talált. Az elektronmikroszkópon keresztül érdekes szerkezetnek lehetünk tanulni. Még nem tudjuk, mi ez, de talán a további tesztek során rájövünk. A laboratórium a kérdés felderítésére kémiai vizsgálatoknak veti alá a tárgyat. Egy egész sor csúcs látszik rajta. Rettentő bonyolult. Egyszerűbb is lehetne. Majd legközelebb. Jól van. Tehát vas, alumínium, klór. Az anyagvizsgálat és a kémiai kutatás után dr. Perovics következtetésre jutott. Egyszerű, közepes acél, amit például szerszámokban lehet megtalálni. Egészen kemény. A Földön kívüliek látogatásának megkérdőjelezhetetlen bizonyítéka utáni kutatásban egy Tim Cullen karjából kiszedett minta elbukott. Egy darab szerszámnak tűnik, amivel egy Tim-féle munkás minden nap találkozhat. Azonban van még egy tárgy egy kaliforniai nő lábfejéből. Mennyiben különbözik az első tárgytól? Teljesen különbözőnek tűnik. Kíváncsi vagyok, hogy ugyanarra az eredményre jutunk-e. Én is. Nem, ez nem ugyanaz. A nőt, akiből dr. Lair kiszedte a tárgyat, állítólag többször elrabolták. Ez nyilvánvalóan kálciumfoszfát. Nagyon érdekes. Egy éles felület és sokkal érdesebb felszín. Ezek a határok itt szokatlanul élesek. Ez nagyon érdekes. Más dolog, hogy a Földön vannak. Sokan úgy gondolják, hogy igen, de én nem tartozom közéjük. A fénynek 100 000 évébe kerül, hogy átszelje a galaxisunkat. A legközelebbi szomszédaink tehát biztosan nem ugranak be egy napra látogatóba. A fizika szerint semmi akadálya a csillagutazásnak. De hatalmas, veszélyes sebességgel kell utazni, ami félelmetes mennyiségű energiát emészt fel. Már ha az ember a következő csillagra kevesebb, mint 100 év alatt akar eljutni. Ha pedig az ember túl lassan halad, ami még mindig rakétasebesség, akkor úgy 100 000 évet vesz igénybe. Próbálunk értelmes életet találni, de persze nem úgy, hogy oda megyünk, vagy várunk rájuk, hanem jelet küldünk. Hatalmas rádióteleszkópjaival a SETI elektronikus jeleket vár földön kívüli civilizációktól. Ha az ember az égre fülel, egy csomó mindent hall, kozmikus zaj, mindenféle egyéb zajok. Jól látható ez a vonal itt. Ez egy jel. Ez az, amit keresünk. Egy ilyen vonal a monitoron elmondhatja nekünk, hogy E.T. ott van valahol. Ez egy mesterséges jel, valószínűleg E.T. jele nem lesz ilyen nyilvánvaló. Miből gondolja dr. Szostek, hogy az idegenek idejönnek? Nem hiszem, hogy ez történik. Ha ez történne, nem lenne semmi okunk kételkedni. Az esemény minden kétséget kizáró lenne. Az elraboltaknak nincsenek kétségeik arról, hogy itt vannak és kapcsolatba léptek velünk. Lehetnek ezek az élmények egyszerűen álmok? Álmok a földön kívüliekről. A legtöbb tudós így gondolja, ezek az élmények este az ágyban kezdődnek.
Nem tudtam elaludni, és hirtelen ezt éreztem. Csak forgolódtam össze-vissza. Felkeltem, aztán újra visszafeküdtem. Mielőtt elaludtam, nagy fényesség lett, és az ablakon át bejött a szobába. A kutatók szerint ezek az élmények nagyon gyakori, de kevéssé ismert alvászavarból származnak. Láttunk néhány embert, akik földön kívüliekről beszéltek, miközben egyértelműen bizonyított, hogy idült alvászavarban szenvedtek. Amikor álmodunk, testünk megmerevedik. Álombénulás akkor történik, mikor az ember felébred, mielőtt álma véget ér. Nem tudnak mozdulni, és az álmuk folytatódik. A dolgok, amiket látnak, és álmaik eseményei annyira valóságosak, mint bármilyen nappali tevékenység, például az autóvezetés. A tudatosság befurakszik a REM alvásfázisba. A személy tudatában van környezetének és saját magának is. Ebből következően felismeri, hogy képtelen mozogni, ami önmagában véve nagyon ijesztő tud lenni. Az egyének nagy százalékának vizuális élményei is vannak, amit általában látogatásnak vélnek. Beszéljünk a színes látogatásokról. Krisztin álombénulásban szenved. Nő volt, egy fehér boszorkány. Egy öreg asszony hosszú fehér hajjal. Az ágyam mellett lebegett. Nehéz megérteniük, hogy ez egy alvászavar, mert teljesen valóságosnak tűnik. Thomas Uts számára az intenzív és valóságos találkozások a földön kívüliekkel csupán az álombénulás szimptomái. Valóságosnak tűnt. Aki látta, az tudja, hogy valóságos. Semmi nem történt velem, ami ennyire valóságos lett volna. Meg kell értenünk, hogy ezek vizuális élmények. Tudatában vannak önmaguknak, mozgásképtelenek, és látnak valamit. A tudósok az álombénulás különféle esetei után kutatva több száz évvel ezelőtti UFO találkozásokról szóló legendákat találtak. Folklór. Dr. David Hafford viselkedéskutató szerint a legtöbb kultúrában fellelhetők az éjszakai látogatókról szóló történetek. Az ilyen látogatókat a navahók szellemnek, a dél-ázsiaiak dzsinnek, az európaiak pedig lidércnek hívják. Különböző kultúrákban ugyanazok a történetek keringenek, azok között az emberek között is, akikkel soha nem történt semmi. Tehát Dél-Kelet-Európában, amikor az emberek vámpírokról beszélnek, ez a magyarázat. Amikor boszorkányokról és boszorkányságról, ugyanez. Ezt én több mint furcsának találom, egyenesen elképesztő. Hihetetlen csészai invázió! Az elmúlt 50 évben E.T. fix állást kapott a szórakoztatóiparban. Mielőtt feltűnt volna a képernyőn, senki nem állította, hogy találkozott vele. Mikor az álombénulás közben megjelenik, gyakran a falon keresztül jön. Az emberek azt hiszik, hogy szellem volt. Megérkeztem Mr. Spockkal, és orvosságot igénylünk dr. Donald Coytól, a kolónia kormányzójától. Ha látták az űrszekerekben, amikor Scotty átsugároz valakit, akkor már meg is van a modelljük hozzá. A tudósok állítják, hogy az elrablásról szóló emlékek a tudományos fantasztikus regényeken és filmeken alapulnak. Fizikai bizonyítékokat várnak az UFO jelenlét és az elrablások megtörténtére. A tanúk szerint ez létezik. Vajon bizonyítékuk megállja a helyét a világ legfejlettebb laboratóriumának vizsgálatán? Eddig nem létezik megingathatatlan bizonyítéka a földön kívüliek látogatásainak. Több ezren állítják, hogy elrabolták őket. Az emberi memória notóriusan megbízhatatlan. Csalóka emlékezet. Néhány állítólagos elrabolt azt mondja, hogy emlékei tárolódtak a tudatalattiában, amiknek később utána járt.
Dr. Susan Clancy pszichológus szerint a memória nem így működik. Az elrablásról nagyon hiányos. Néhányan hipnózis alatt képesek felidézni az idegen űrhajón történt események egy részét. Visszanyert emlékezet. Barbara Lamb több mint 2000 hipnózisos kezelést hajtott végre. 500-at állítólagos UFO elraboltakon. Az emberek, akik hozzám jönnek, rendkívül erősen hiszik, hogy valami szokatlan dolog történt velük. Úgy gondoltam, hogy valami vallási dolog történt velem. A tudatalattink rögzít mindent, ami velünk történik, azokat is, amikre tudatosan nem emlékszünk. Emlékfoszlányokkal jönnek hozzám, beszélgetünk róluk, aztán úgy döntenek, hogy a kezelés segítségével több részletet tudnak meg a velük történtekről. Úgy tűnik, minden alkalommal, amikor az űrhajóra megyek, az idegen nyomot hagy. Néha emlékszem rá, néha nem. Mikor nem, Barbarához fordulok, és a kezeléssel felszínre törnek az emlékek. A kezelés alatt a relaxáció egy mély szintjére megyünk, és felszabadítjuk a tudatalattiban tárolt emlékeket. Egy zöld arcot látok, olyan, mint egy bogáré. Fekszem, és nincsenek rajtam a ruháim. Olyan, mintha egy ajtót nyitnánk a lezárt emlékekhez, amik teljesen hozzáférhetetlenek voltak. Próbáltam korábban emlékezni, de a zöld fény után nagy üresség volt. Ha például elvittek magukkal a saját bolygójukra, és ott sétáltam, még arra sem emlékeznék, milyen volt. Az elmúlt 12 évben semmi másra nem emlékszem, csak egy zöld térre. Barbara átsegített ezen az akadályon, és elkezdtem látni az emlékeimet, legalábbis egy részüket. Valószínűleg több is van még, de egyelőre nem emlékszem többre. Látni kell, hogy elhiggyük. Tudom, hogy nagyon hihetetlenül hangzik, sok dolog pedig teljesen elfogadhatatlan. De csak annyit mondhatok, hogy ott voltam, láttam. Ha más ott lett volna, más is látta volna. Megértem, hogy az emberek nem hiszik el, mert nagyon idétlenül hangzik. Tudom. Merüljünk mély relaxációba. Vajon nem létező emlékek létrejöhetnek a hipnózis alatt? A kezelés közben vigyáznunk kell, hogy helyes úton tartsuk az emlékeket. Ezért nagyon fontos, hogy nagyon óvatosan és lassan kell előrelépni az eljárás során. Láttam őt korábban a hajón. Nincs arra bizonyíték, hogy a hipnózis felszínre hozhat emlékeket. Valójában fennáll az a veszély, hogy nem csak nem emlékszünk jobban az emlékekre a hipnózis után, hanem ehelyett olyan események emlékei plántálódhatnak, amik meg sem történtek. Ha élénken elképzelünk valamit, később hajlamosak leszünk elbizonytalanodni, hogy az emlék a fantázia vagy a valóság terméke volt-e. Az elrablásos történetek védelmezői azt állítják, hogy a pszichológusoknak már az értékelés megkezdése előtt előítéleteik vannak. Szívesen vetik fel, hogy a leírások hibás emlékeken alapulnak. A kritikusok álláspontja az, hogy ezek az események nem léteznek anélkül, hogy bármit tudnának a témáról. Dr. Clancy szerint az emberek, akik elrablásukról mesélnek, menedéket keresnek az élményben. Hiedelmeink magyarázattal szolgálnak nekünk, titokzatosságot hoznak az életünkbe. Vannak emberek, akik valamiféle értelmet keresnek, magyarázatot különféle dolgokra, és az emberrablások tökéletesek a számukra. Bár számuk jelentős, az elrabláspártiaknak még mindig nem sikerült meggyőzni a tudományt, hogy érveiket komolyan vegyék. A tudósok még mindig fizikai bizonyítékra várnak. Fizikai bizonyítékok. Dr. Roger Lehr, egy kaliforniai sebész kézzelfogható bizonyítékkal szolgál. Úgy tűnik, nem minden elrabolt személy tér vissza csupán emlékekkel.
Lábsebész vagyok, aki számtalanszor távolított el tárgyakat emberi testből, és ezek között a tárgyak között valószínűleg földön kívüli eredetűek is voltak. Itt van, tegyük egy darab gézre. Begyulladt, olyan, mintha kifiszamodott volna. Azt hiszem, némelyik tárgy fejlett nanotechnológiából származhat. Ha ezekről a tárgyakról kiderül, hogy földön kívüli eredetűek, a tudós társaság kénytelen lesz elismerni a tanúk állításait. A tudomány már régóta követel az UFO hívőktől bizonyítékokat. Dr. Lair azt állítja, megtalálta. Ez a kis darab tárgy az, ami kijött a kezéből. Elég jól látszik. Úgy gondoljuk, hogy kézzelfogható bizonyítékunk van az elrablás jelenség létezésére. A tárgyat, amely Dr. Lair állítása szerint az elrablások bizonyítéka, a világ egyik legfejlettebb laboratóriumában fogják vizsgálni. A tudományos társadalom elismeri, hogy amennyiben földi eredetű, az nem jelenti azt, hogy az idegenek nincsenek itt. De biztosak abban, hogy vizsgálat után bármilyen állítólagos bizonyítékot megcáfolnak a létezésükre. Feltételezve, hogy a földi fizikai törvények vonatkoznak az egész kozmoszra, nehezen található magyarázat arra, hogy az idegenek hogyan tették meg a csillagközi utat. Kozmikus távolság. Sok tudós úgy gondolja, hogy az egyetlen út a földön kívüli élet bizonyítására a galaxis átkutatása értelmes élet jelei után. Rádiójelek sugárzása a legjárhatóbb út. Ezen a területen a SETI, a Földön kívüli intelligenciát kutató intézet halad az élen. Dr. Seth Shostak az egyik legrégebbi csillagászuk. Egy dolog, hogy vannak-e a világűrben idegenek, és